Sziasztok! Ebben a videóban elhoztam nektek egy Rocket League szállítás videót, amiben megyek egy meccset. Nem biztos, hogy megnyerem, mert igazából ma kezdtem a játékot, szereztem egy-kettő cuccot, szóval megnézzük. Hát, ha sikerül egyet nyerjek, már mindjárt jön is a meccs, szóval megnézzük. Ha akartok, befriendelhettek. Nem vagyok rossz játékos annyira, de nem is vagyok a legjobb. Közben jöhetne már amúgy őszintén megvalva a meccs. Nem jön a meccs komolyan, akkor addig belépek tréningbe. Kicsit free play-ezek. Komolyan már tényleg jöhetne a meccs. Jó, végre joining. Jó, egy gólt már lőttünk is. Az ember az kicsikét afkol. Afkol az ember. Ez nagyon bot. What the fuck? Ez nagyon bot most. Ennyi. Ez nagyon bot, ezt a Palinak szerintem föl kéne adni amúgy. Hát ennyi amúgy. Ez most így, nem tudom, tehát ez így most ilyen jó pár nulla lesz talán. Igazából most amúgy ennyire meg kb. Ki is léphetnék, de kell a pont. Ennyi igazából, tehát ez ilyen kicsit ideges vagyok, hogy nem játszik normálisabb Pali, mert ez amúgy szinte amúgy nem is meccs. Tehát szilveres vagyok, szó szerint ilyeneket bedob. Ez komoly. Most már valami rendes gólt is kéne lőni, mert ezt én nem lehet csak így játszani. Hát, ez komolyan. De nem, tényleg nem hiszem el, hogy miért dob be ilyeneket hozzám. Tehát, what the fuck. Tehát, ugyanazokat a mozdulatokat csinálja szó szerint, végig se vitte a tutoriált szinte. De nem csinál semmit, tehát 10-0 eddig. És végig a meccsnek. Hát ez nem volt nagy meccs igazából, szerintem megyek még egyet. Az komoly. Rocket Pass. Hát ez semmi. Jön a kövi meccs már most. Jó van. Az jó. Jó, ez most már legalább normális az emberünk. És belövi. Igazából nagyon nem probléma.
Belövi. Isten, hogy lövi be. Ez komoly. És beafkol a Pali, és így legalább tudtam egy gólt lőni, nice. És az is egy gól. És még egy gól. Most már csak ezt így húzni kéne valahogyan a meccset. De belövi. Nem hiszem el. Majdnem öngolt lövök. Úristen, hogy majdnem öngolt lövök. És megint belövi. Kéne lőnöm legalább még 2 gólt, de 42 másodperc alatt ez nem lehet. Jó! 1 másodpercet egyből. Nem. Ne! No way, nem. Jó. De ezt is egyből belövi. Csak most jöttél, nem igaz, múmia? Jó, overtime. Ne is belövöm saját magamnak. GG. És buktam ezt is. Nem baj. Van egy kis pénzünk, van 1300-am. Szóval elnyitok ebből ki 2-t. Dismiss. Ez se kell már, szóval... most ez nem sikerült valami jól, igazából nem volt újja, szóval ugye ennyi. Szerintem nagyon elcsesztem. Na, végig is ennek a videónak, ha tetszett, akkor lájkoljátok. NXP Play, vagy mi az már? Én Ninja voltam, sziasztok!